Jelen pillanatban a legnagyobb probléma az a csapadék hiány, hiszen elkészültek az első 7 havi összesítések. Az országban közel fele hiányzik az átlagos csapadéknak. Már 2021-ben is ez volt a helyzet, tehát jóval kevesebb csapadék hullott, és ez most már egyszerűen összeadódik. Tehát az egyetlen segítség most ebben a pillanatban az egy nagyon komoly, hát megmerem kockáztatni, hogy hetekig tartó, csendes, áztatós, esős időszak lenne. Nagyon szeretnénk, ugye ez egy elvárás is, hogy minél több felé tározzuk be a vizet. Ennek azonban a társadalmi megvalósítása azért sokkal nehezebb. 200 évvel ezelőtt, hogyha bárhova a Tisza mentén kiengedtek vizet, és az ott maradt, az azt gondolom, hogy ez teljesen világos, hogy nagyon senkit nem zavart. Ilyen terület most nagyon-nagyon kevés van, és ehhez is egy nagyon komoly társadalmi konszenzus kell. A klímaváltozással arra kell felkészülnünk, hogy az ilyen szélsőséges időjárási helyzetek gyakoribbá fognak válni, mint korábban. Tehát ezeket kell kezelnünk, ezekre kell a mezőgazdaságban, a vízgazdálkodásban, a települési csapadékvízgazdálkodásban és minden területen felkészülni. Jelenleg is megtehetnénk azt, hogy az ide érkező víztöbletet, ez a folyók árvize, szabályozott keretek között kivezetjük az árvízvédelmi töltéseken túlra, és ott természetes vizes élőhelyeken, mélyedésekben, mélyfekvésű szántók területeken akár, de leginkább gyepeken, erdős területeken visszatartjuk, és ezzel feltöltjük a tájnak a puffer kapacitását, tehát el tudja tárolni a vízbő időszakokban rendelkezésre álló sok vizet a kevés vízzel rendelkező aszályos időszakokra, és így kiegyenlíti ezt a szélsőséges éghajlatot, ami itt a Kárpát-medencében jellemző.
jövőt megjósolni nehéz, de az előrejelzések a klímamodellek szerint további súlyos aszályokra kell számítani, mert a csapadékeloszlás átrendeződik, és az átlaghőmérséklet, különösen a nyári átlaghőmérséklet pedig melegedni fog. Ezért biztos, hogy elengedhetetlen az alkalmazkodás ehhez a megváltozott éghajlathoz, és ennek az egyik legfontosabb eleme a víz visszatartása. Mikor kanikulában ez az agyagos főt úgy főhevül, hogy forros, forró a talpuknak a birkák. Ötvenhét éves vagyok, de ekkorát ilyen nagy aszályt nem láttam. Meg kinek van takarmánya, nem adja el. Nem tudja a következő évben mi lesz.